Sziasztok! A mai videóban arról szeretnék beszélni, hogy hogyan és miért lett Dánia a kiválasztott külföldi ország. Otthon, amikor befejeztem a sulit, egy mezőgazdasági gépésztechnikus szakot végeztem el, és ezután én szerettem volna autószerelő lenni. Ez már egészen kisgyerekkoromban megfogalmazódott bennem, szóval szerettem volna követni ezt az utat, tehát fel is kerestem olyan helyeket, ahol tudtam tapasztalatot szerezni. De eközben, mint tudjuk otthon milyen a helyzet, sajnos egyre tisztában körvonalazódott bennem, hogy szeretnék külföldre menni dolgozni. Bár nem volt egy rossz munkahelyem, emiatt nem szerettem volna elvállalni állatfarmokat, vagy esetleg mosogatást, vagy takarítást, csak és kizárólag olyan munkát, amiben tapasztalatot tudok szerezni, és jó szakemberré válhatok. Tehát nem sürgettem a dolgot, viszont 2014. decemberében belebotlottam egy hirdetésbe, amit az András Agro adott fel. Utána néztem, hogy ők egy munkaerő közvetítő ügynökség, és fel is vettem velük a kapcsolatot, majd később behívtak egy beszélgetésre, ahol felvették az információimat, és letesztelték az angol tudásomat, majd közölték, hogy értesítenek, mihelyt találnak valami munkát számomra. Mivel viszonylag ők állatfarmokkal dolgoznak, sok reményt nem fűztem a dologhoz, de reménykedtem, valamikor valamilyen műhely keres majd embert Dániában is. Nos, teltek a hónapok, és én kaptam ajánlatokat állatfarmra, de mivel nem szerettem volna olyan helyen dolgozni, amit tudtam, hogy nem szívesen csinálok, ezért visszautasítottam. 4 ilyen ajánlatot kaptam, és végül is az 5. lett az, amit 2015. júniusában kaptam. Ez egy olyan szerelő műhely itt Dániában, ahol kis kínai traktorokat és kiegészítőiket kell összeszerelni és szervizelni, de fontos, hogy nem gyár, hanem egy kis szerviz, egy manufaktúra. Nos, hát elfogadtam a munkalehetőséget, elmentem az András Agróhoz és aláírtam a papírokat, tehát ők segítettek mindenben. Nagyon fontos, hogy nem kellett előre fizessek semmit. Ők intézték a papírokat, a dán személyi számomat, a biztosítást, és még a repülőjegy 50%-át is megelőlegezték nekem. Ezek után kirepültem Dániába, és elkezdtem egy hatalmas kalandot, ami még a mai napig is tart. Az első 3 hónap elég nehéz volt, ugyanis egy dán öreggel kellett együtt dolgozni, aki nem igazán beszél a dánon kívül más nyelvet, ez teljesen érthető, hiszen 78 éves, de még mindig dolgozik. Ami még fura lehet magyaroknak itt Dániába, hogy a dánok szeretnek tempósan dolgozni. Nagyon sokszor túl tempósan, nagyon sokszor túl gyorsan szeretnék megoldani, az gondolkodás nélkül, de alapvetően biztos, hogy Magyarországhoz képest sokkal gyorsabb a munkatempójuk. Ők nem dolgoznak sokat, mert 37 órát dolgoznak egy héten, de azt 100%-osan teszik. Nehéz volt még mindent nulláról kezdeni, ugyanis kijöttem ide, és 1 kilométeres körzetben még szomszédom sem volt, nem ismertem senkit. Én elég egy szociális ember vagyok, szeretek társaságban lenni, ami azt jelentette, hogy otthon legtöbbször a barátokkal voltam, vagy programokat szerveztem, de nem igazán voltam egyedül. Ennek ellenére több mint 3 hónapig teljesen egyedül voltam, egyedül éltem, és senki nem volt a közelemben. Ez nagyon nehéz volt nekem, de rengeteg mindent tanultam önmagammal is kapcsolatban, és igyekeztem azt a munkatempót és azokat az elvárásokat teljesíteni, amik itt elémben néztek Dániában. Ez alatt a 3 hónap alatt viszont kiterült, hogy András Agro, mint sokan fórumokon, Facebookon, ahogy mondják, hogy ők csalók és lehúznak, és nem jó velük dolgozni. Szerencsére én pozitívan csalódtam, ugyanis a szállás tökéletes volt, minden papírom és minden el volt intézve, hivatalosan ment, hiszen van egy szerződésed, amit te aláírsz, ők a 100%-ig betartják. Sokan fenn vannak akadva azon, hogy ők nem annyi pénzt adnak a munkavállalónak, amit ők kapnak a munkáltatótól. Mire föl vagyunk felakadva? Ki csinál bármit is ingyen a mai világban? Sajnos előfordult, hogy kellett kórházba menjek, mert voltak apró munkahelyi baleseteim. A biztosításom rendben volt, semmikor nem kellett fizessek semmit. Léteztem a dán rendszerben, és a dán rendszerben adóztam. Tehát én szerintem ők a munkájukat tökéletesen végzik. De tovább a történetemmel eltelt fél év, lettek barátaim, megismertem nagyon rendes embereket a környezetemben, magyarokat, akik azóta is a legjobb barátaim. Később elmentem esti iskolába, ugyanis Dániában az oktatás ingyenes, ezáltal az esti nyelviskola is az. Angolul tanultam dán, elég nehéz volt az elején, de minél jobban próbálja az ember használni, és minél jobban rá van szorulva egy nyelvre, annál könnyebben és gyorsabban tudja megtanulni azt. Aztán amikor eltelt 1 év, úgy éreztem, hogy szeretnék váltani, szeretnék leválni az ügynökségről, és szeretnék egy munkahelyet találni önerőből. És természetesen nem tágítottam afelől, hogy én autószerelő szeretnék lenni, itt Dániában is. Egy nagyon jó barátom segített, akit elsők között ismertem meg Dániában, így el tudtam menni egy szerelőműhelybe, ahol kovács és géplakatos voltam 4 hónapig. Ez rögtön azután volt, hogy leváltam arról a cégről, amit az ügynökség szerzett nekem. A leválás tökéletesen ment, én beadtam a felmondásomat, és 14 nap múlva megkaptam azokat az adatokat, amivel én tovább tudtam dolgozni a dán rendszerben, most már az ügynökség nélkül. Nagyon készségesek voltak. A kovács és géplakatos munka nagyon tetszett, mint szakma, és nagyon szeretek hegeszteni, és nagyon szeretem ezeket a munkákat is, de még mindig ott motoszkált a fejemben, hogy szeretnék autószerelő lenni,
tehát munkát kerestem ez alatt az idő alatt is. Nem sokkal később találtam is munkát, és egy nagyon professzionális szerelőműhelyben, a Boskár Service-ben, ami Magyarországon és az egész világon megtalálható, viszont szerintem nagyon sokat segített, hogy én már ekkor beszéltem olyan kommunikációs szinten, nem perfektül és nem folyékonyan, de valamilyen szinten dánul, és a dán munkatempót képviseltem, hogy ők felvettek, és a mai napig is ott dolgozok. Összességében 1 év 8 hónapja vagyok itt Dániában, most már elmondhatom, hogy majdnem minden témában, bár nyelvtanilag nem helyesen, de beszélek folyékonyan dánul, ez rengeteget segített a beilleszkedésben, rengeteg álmomat értem itt el, szuper barátaim vannak, sikerült beszerezni egy autót, egy hobbiautót és egy közlekedős autót is, amire nagyon rég vágytam, egy versenyautó, mindig is szerettem volna kipróbálni, de sajnos otthon nem volt lehetőség. Ilyen rövid idő alatt sikerült ezt az álmomat is elérnem. Ezek mellett még ott van a kamerázás is, mint hobbi, nagyon jó kiegészítőkkel vagyok felszerelve, ezt is tudom szinte professzionális szinten űzni. Szóval rengeteg mindent elértem, van barátnőm is, nem, az nincs, mindegy. Szóval ez volt ez a kis történetem. Folytatnám azzal, hogy milyen tévhitek vannak Dániáról. Hatalmas tévhit Dániában, hogy az élelmiszer és minden 5-ször annyiba kerül. Sokszor látok Facebookon posztokat megosztani, hogy Dániában mennyi a fizetés, és az 5-ször annyi, és akkor a fotel szakértők beírják valami hatalmas tapasztalat alapján, hogy Dániában minden 5-ször annyi, ezért nem is jobb volt. Nos, ez nagyon téves. A világmárkák jóval drágábbak, és a szolgáltatás is, hiszen az emberi erőforrás meg van fizetve. De az alapvető élelmiszerek, és ha most nem teljesen prémiumot nézünk, nem sokkal drágábbak, mint Magyarországon. Majdnem ugyanannyiból el lehet élni Dániában. Természetesen autót nehéz fenntartani az adók miatt, de ehhez a fizetéshez képest ez nem sok. Másik tévhit Dániáról, hogy itt mindig esik az eső és nagyon hideg van. Az eső tényleg gyakran esik, de nem mindig. Rengeteget sütni a nap, és a hideg azért, mert északon van, persze joggal feltételezhetjük ezt, de Magyarországon és Dániában nagyjából a hőmérséklet szinte ugyanaz. Most az extrém hideg időszakban Magyarországon sokkal hidegebb volt, például, mint Dániában. Sokan kérdezik, hogy lehetne kijönni Dániában, és nem tudok ezt segíteni, és sajnos mindig azt kell mondjam, hogy Dániába kijönni ügynökség nélkül, nem mondom, hogy lehetetlen, de iszonyat nagy tőke kell hozzá. Ugyanis mire találsz lakást és munkát, ha találsz, addig eltelik egy kis idő, és amíg nem kapsz személyi számot Dániában, addig nem nyithatsz akár egy bankszámlát se. Szinte semmit nem csinálhatsz, ezért nagyon nehéz elkezdeni Dániában egyedül. Bár hozzáteszem, biztos, hogy nem lehetetlen, én egyszerűnek láttam azt, hogy keresek egy ideig kevesebb pénzt, és aztán ez majd később kamatozik. Mert alapvetően én nem Dániában indultam, hanem csak jött egy lehetőség. A terv az volt, hogy nem volt terv. De szerencsére minden úgy jött össze, sőt, 150%-kal jobban teljesítettem, mint amit elvártam magamtól. Ez nagyon boldog érzés. Ehhez persze kellett az optimista hozzáállás és a pozitív életszemlélet, de hozzá kell tegyem, hogy nem volt annyira nehéz dolgom, miután a kritikus 3-4 hónap letelt. Még egy fontos tény Dániáról, hogy mindenki azt mondja, hogy lehet angolul is érvényesülni. Ez igaz, lehet érvényesülni angolul is, de nem fognak az emberek úgy befogadni, hiszen a dánok tudnak, de nem szeretnek beszélni angolul. Nagyon fontos, hogy az ő saját nyelvükön szólj hozzájuk, mert akkor sokkal barátságosabbak és nyitottabbak. Amíg angolul beszélsz velük, és még válaszolnak is, addig még mindig csak egy kívülálló maradsz. Bármennyire is jól viselkednek veled, nem fogják kimutatni, de belül ők azt eldöntik. Szóval ez volt az én történetem, én elégedett vagyok, tökéletesen mind az adrenaszagróval, mind azzal, amit itt elértem. Remélem, hogy ebben az évben is hasonlóan sikeres leszek, mint a tavalyi évben, és minden ugyanúgy megy tovább, fölfelé, ahogy ez eddig történt. Örülök, hogyha esetleg segítettem a történetemmel belevágni egy nagyobb dologba, vagy egy nagyobb döntésbe, és biztos, hogy fogok még erről mesélni. Ha szeretnétek, akkor iratkozzatok fel, és osszátok meg ezt a videót. Sziasztok!